A kezeddel. Versek vasárnap délután. Dobd ki karodból az űrt, vágd a lélegzésre való terekhez. Tán a madárhad bensőbb levegéssel érzi a tágasabb levegőt. Rainer Maria Rilke versei az áhítat könyve Most hajlik az óra, s nyúlva fölében fém tiszta ütése lecsap, belereszket az elmém. Most tudok, érzem, s kezemben már a szoborszerű nap. Semmi se kész, míg rá nem néztem, a jövendők csöndesen állnak. Érett a szemem, és úgy lépnek elébem, Mint a menyasszony, a tárgyak. Semmi se csepp, mindent szeretek. Hadd fesse aranyra a festék, És fölmutatom, bár azt se tudom, Kinek szabadítja a lelkét. Nemes nagy ágnes fordítása. Most élek, hogy a század menni kész. Megcsap egy óriási lapszele. Isten és te és én írtuk tele, s fordítja már fenn-fenn egy messzi kéz. Egy új lapról érezni tiszta fénysüt. Azon most még minden lehet halk erők próbálják kiterjedésük, s egymás felé sötétlenek. Lator László fordítása Az életem nem a meredek óra, amelyre lábam látod futva lép. Én fa vagyok, háttérre rajzolódva. Sok szám közül egy száj vagyok a szóra, és az, amely lezárul legelébb. A csönd vagyok, két hang közé bemetszve, melyek csak lassan hangolódnak egybe, mivel a hang halálmagosba csap, de a sötét hang közben elrezegve megbékélnek, s az ének szép marad. Nemes nagy Ágnes fordítása Szólt legelső igéd a fény, s lőn idő, s hallgattál sokáig. Aztán az ember, benne máig egész sajgó valónk homálylik, és most tűnődsz az új igén. De azt már nem akarom én. Légy néma, esdek éjelente, mozdulatokban nőj te szét s kit a lélek álmában ért, írt homlokokra és hegyekre a hallgatás nagy összegét. A kimondhatatlant előző harag elől légy menedék. A paradicsom már sötét, Telégy benne a kürtös őrző, s hogy szólt a kürt, csak szóbeszéd. Lator László fordítása mm Orpheus, Eurydiké, Hermész Rabzsuzsa fordítása A lelkek furcsa bánya mélye volt az. Ők hárman, mint a hallgatag ezüstérc, Sötétjét átereszték. Gyökerek közt fakadt a vér, S rohant az emberekhez. A lenti éjben izzott, mint a porfír. Más nem piroslott. Sziklák merettek, testetlen fák. A semmiben hidak feszültek, s ott volt a roppant hályok tükrű tó. Medrére víze úgy nehezkedett, mint nyári rétre esőterhes felhő. És a szelíd mezők közt felderengett az egyetlen út halott fehér sávja, Akár egy hosszú, hosszú, gyolcs szalag. Ott jöttek ők, az egyetlen úton. Elől a karcsú férfi, bő köpenyben. Némán haladt, gyorsan, türelme fogytán. Rágatlan nyelte lépteit az út, nagy falatokban. A köpenyredők közt csüggött keze, nehéz ökölbe zártan, feledve már az íves könnyű lantot, amely baljához nemrég úgy simult, mint olajákhoz gyönge rózsainda. S a lelke szinte két felé szakadt. Tekintete, mint fürge ebb, iramlott előre-vissza, elloholt megint, s megállt egy-egy kanyarban tétován a hallása még hátra szimatolt. Úgy tetszett, néha vissza, -vissza tér a csöndesen mögötte lépdelőkhöz, akik követnék felkanyargó útján. Aztán megint csak lépte kondulása, meg a köpenye csapta szél kísérte. Így szólt magában, jönnek biztosan. Végül kimondta, s utána a visszhang. Jönnek mögötte mind a ketten, halotti csöndben. Hogyha visszanézne csak egyszer, s ezzel le nem rontaná művét, melyet még meg nem épített halandó ember, láthatná is őket. Két néma árnyék nesztelen követte. A hír s az utak istene az egyik, Sugárzó szemén úti sisak árnya, előre tartva vitte karcsú botját, szárnyakkal rebdesett erős bokája. És balján hallgatag vezette őt, kit úgy szerettek, hogy érette egy lant, többet sírt minden halott siratónál, és panaszból egy világot teremtett, másik világot s arra völgyet, erdőt, utat, mezőt, folyót és állatot. És e panasz világ körül, akár földünk körül, egy másik nap kerengett, s egy másik néma ég borult fölé. Panasz égbolt, eltorzult csillagokkal. Ő jött, kit úgy szeret. Az Isten balján szótlanul haladt. Léptét halotti leplek lassították. Ment tétován, szelíd türelmesen. Olyan volt, mint az áldott egy reménység. A férfival, ki ott haladt előtte, nem gondolt. Sem a felkanyargó úttal. Már egyedül volt és halotti volta, csordultig telítette. Mind gyümölcsöt a méz és a sötétség, itt adta át a maga nagy halála. Pedig még föl se fogta, olyan új volt. Egy új szüzesség burka védte már, érinthetetlen volt. Szemérme, mint a virág gyenge este, csukva s keze a más kéz melegölelését úgy elfeledte, hogy a könnyű Isten szellőszelid kísérő készfogása bántotta, mint egy buja mozdulat. Ő már nem az volt, az a szőkenő, kinek nevét a költő lantja zengte, ki volt az ágyon illatozó ámbra, csöndes sziget, azé a férfié. Ő már leomlott, mint a hosszú haj, átadatott, mint földeknek a zápor, szétosztatott, mint százszoros ajándék. Ő már gyökér volt. És mikor hirtelen hátravonta az Isten, s fájdalommal kiáltott fel, hát mégis visszafordult. Ő mit sem értve halkan kérte, ki? messze, ahol az út a földre felvisz, ott állt valaki. Elváltozott arcát senki meg nem ismerte volna. Nézte, amint az ösvény mezők szekte sávján megáll az Isten, aztán szomorúan megfordul, hallgatag követve őt ki visszaindult már azon az úton. Léptét halotti leplek lassították, ment tétován, szelít türelmesen. A fiú? Radnóti Miklós fordítása Olyan szeretnék lenni, mint azok, kik vadlovakkal szállnak át az éjjel, fákjákkal, s hajzatuk szél fújja széljel, a vadvad -vad vágtatás sodort a szél. Elől én állanék, mint csónakorrán, nagy lennék, és összegöngyölt, mint egy zászló, és sötét. De fejemen varázsló aranysisak. S némán mögöttem áll tíz férfi, majd sötéten, s jelre vár, és rajtuk is oly nyugtalan sisak, mely fénylik olykor, s olykor régi vak. És mellén dobban egy, ajkán a kürt villan, rikolt, stérséget fú elénk, fekete vakmagányt fuval körénk, s mi gyors álomként dújjuk át az űrt. Mögöttünk minden ház féltérdre hull, nekivágunk a megdőlt utcasornak, egy tér elugrik, megfogjuk vadul, és ményeink, mint eső, úgy suhognak. Arhaikus Apolló torzó, Tótárpát fordítása. Nem ismerhettük hallatlan fejét, melyben szeme almáj értek, ám a csonkatest mégis izzik, mint a lámpa, melybe, mint egy visszacsavarva ég nézése, különben nem hintene melle káprázatot, s a csöndes ágyék íves mosolyjal, mely remegve lágy még, a nemző középig nem intene különben csak torzult és suta kő lenne, lecsapott vállal meredő, nem villogna, mint tigris bőre nyersen, s nem törnék át mindenütt busa fények, mint csillagot, mert nincsen helye egy sem, mely rád ne nézne. Változtasd meg, élted. Szerelmes vers. Nemes Nagy Ágnes fordítása. Hogy tartsam lelkemet, hogy lelkedet ne érintse? Hogyan emeljem át más tárgyakat érinteni feletted? Bár lelnék néki néma rejteket, hol párjaként valami elveszettnek idegen bezárnám, zárnám, mely tovább nem rezdül, hogyha mélyeid rezeknek. Mégis mi minket ér, egybefogó, egy mozdulattal ér, mint a vonó, mikor két húron egy hangot zenéltet? Mi hangszerre vagyunk feszítve ketten? Mi hang vagyunk, mi játékos kezekben? Ó, édes ének! Duinói elégiák, az első elégia, nemes nagy Ágnes fordítása. Hogyha kiáltanék, kihallana engem az angyalok rendjéből, és ha netán a szívére vonna hirtelen egyik, én belepusztulnék az erősebb lét közelébe, mert hisz a szép nem más, mint az iszonyú kezdete mit még elviselünk, s mennyire bámuljuk, mert megveti szemtelenül, hogy összetiporjon. Iszonyú minden angyal. Így visszafogom magamat, elnyelve sötét zokogásom hívó szavait. Ki volna az hát, aki kellene nékünk? Angyal nem, nem is ember és a fülelő állatok észreveszik már, hogy mi bizonytalanul vagyunk mi otthon a megfejtett világban. Milyenk maradtán valamely fa a dombon, hogy naponta viszont lássuk, milyenk maradhat a tegnapi utca, egy-egy szokás hűsége, mely megmakacsolta magát, megtetszett neki nálunk, és nem ment, s itt maradt. Ó, és az éj! az éj, ha világűrrel teli szél arcunk, ki is nem marad ő, az áhított, a lágyan józanító, a magányos szívre fáradtan várakozó. Könnyebbe ő a szeretőknek. Ó, egymással ők csak sorsukat fedik el, még nem tudod? Dobd ki karodból az űrt, vágd a lélegzésre való terekhez, Tán a madárhad bensőbb lebegéssel érzi a tágasabb levegőt. Jó, tavaszoknak kellettél, és csillagok is hitték, sejdíted őket. A múltból hullám tornyosodott föl elédbe, vagy olykor, hogyha nyitott ablaknál vittel az út, neked szólt egy hegedű. Mindez megbizatás volt, de betöltötted nem zaklatott te szünetlen várakozás még, mintha minden a kedves jöttét hirdetné. Hova rejtheted őt el? hiszen roppant idegen gondolatok kibejárnak benned, s gyakran időznek el éjeken át is. De ha vágyol rá, hát szólj szeretőkről. Elégi úgysem hallhatatlan nagy hírű indulatuk, ama szinte irigyelt elhagyottakról, kiket inkább szeretőknek véltél, mint a betelteket. Újra meg újra kezd, soha el nem érhető dicséretüket. Nézd csak, biztos a hős eleste se volt más, csak ürügy neki, hogy legyen az, végső születése. De a szeretőket, a természet kimerülten visszanyeli, minthogyha az újrateremtés nem telnék erejéből. Gondolta de Gaspar a Meggondoltad eléggé, hogy valamely lány elhagyatottan az ő szeretőként felszökkent példáján érzi, bárha követném. Legrégibb gyötrelmünk hát, ne teremjen végre gyümölcsöt. Nincs-e a perc itt, hogy szeretettel váljunk meg szeretőnktől, s álljuk is ezt remegőn, mint nyilvessző állja a húrt, hogy szökni feszülten több legyen önmagánál, mert nincs sehol maradás. Hangok, hangok, halt szívem, úgy, ahogyan csak szentek hallották, hogy az óriás hívás fölemelte őket a földről. Ők térdeltek azonban, képtelenek, térdeltek, s rá se füleltek, így voltak hallók. Nem, hogy te az úrnak hangját elbírnád, de is. De hald a fuvalmat, a szakadatlan hírt, mint a csönd szava szól. Most amaz ifjú halottaktól surrok te feléd. Bárhova léptél, római, nápoi templom öblén, nem szólított csöndben a sorsuk vagy fönséggel bízta magát rád egy fölirat, mint nemrég a Santa Maria formószai tábla. Mit akarnak tőlem? Halkan hadd én le a látszatbántalmat, mely szellemeiknek tiszta lengését megmegzökkenti időnként. Furcsa persze, többé nem lakni a földön, kezdve tanulni szokást, s már újra leszokni, rózsákban, s más annyi személyes ígéretű tárgyban jelentését nem látni az emberi sorsnak. Ami voltunk, végtelenül féltő tenyerekben többé nem lenni, s a nevünket, akár csak széttört játékszert végképp odahagyni. Furcsa tovább nem vágyni a vágyat furcsa mindent, ami megkötözött, így látni, a térben szabadon lebegőben. S fáradtságos a holt lét, csupa pótlás, hogy lassanként cseppnyi öröklét érződjék. De az élő egyre hibázik, s ugyanazt a hibát, a különbség tétele metsző. Angyalok, úgy mondják, nem tudják gyakran, az élők vagy a holtak közt járnak. Fut a szüntelen áram, mindkét birodalmon örökre sodorva magával minden kort, s szavukat túlzúgja örökre. Végül nem kellünk a korán leszakítottaknak, elszoktak már lassan a földtől, mint anyameltől elnő csöndben az ember. De mi, kiknek olyan nagy titkok kellenek, és oly gyakran a gyászhoz boldogító haladást bírnánk-e mi nélkülük élni? Hiú mondta-e, hogy a linoszt sirató, a legelső, a merész zene áthat a meddő dermedezésen úgy, hogy a rémült térben, ahonnan a majdnem isteni ifjú kiszállt, megkezdi az űr amarezgést, mely minket ma vigasztal Elragad ápol. Rainer Maria Rilke keverseit Blaskó Péter, Lukács Sándor és Dunai Tamás előadásában hallották. Zenei szerkesztő Barlai Zsuzsa. A műsort Varga Zoltán szerkesztette.